Kedves hölgyeim és uraim, barátaim, szervusztok! Itt vagyunk az olajozott szempilla bárójában. Óriási az érdeklődés, óriási a tömeg, mindenki arra vár, hogy az elveszett szempilláját megkeresse valaki neki, illetve olajozottabban tudjon tovább pislogni. Itt van mellettünk egyből barátunk, hanyas a sorszámot szeretném megkérdezni? 236, és még mindig nincs szempillám. Igen, elveszítette a szempilláját, és azóta sem találja. Kérdezte az édesanyját, ő sem tudja, hogy hol van. És milyen színűt szeretnél? Rózsaszín. Rózsaszínt szeretne, igen. Mind a kettő rózsaszín legyen, vagy csak az egyik? Egyik rózsaszín, másik zöld. Ez az új stílus. Légy szíves a kamerában nézni. Rózsaszín és zöld. Megvigasztaljuk egy picit a pácienst, de haragudj, hány éves vagy? 18. 18 éves, érthető. És hogyan vesztetted a szempilládat? Nagyon jó kérdés. Ezt te tudod, nem? Amikor a kedves kommentárok elütött, akkor ugyanis leégett az egész szempillám, amikor felrobbantotta a kocsinkat. De én most már rózsaszín szeretnék, szóval így is úgy is levágtam volna. Valóban így van, dinamitot én tettem a csomagtartóba, a gázpalackot is én nyitottam ki, és valóban a detonátort is én szereltem fel. Bocsánat, nem akartam, nem gondoltam, hogy ilyen nagy baj lesz. Köszönöm. 2 szempillát kérek. Jó, megyünk tovább ezonnal. Itt egy következő páciens, szintén az olajozásra vár, a szempillára vár, a csodára vár. Mióta vársz? Én már 2 napja ülök itt, és várom, hogy legyen végre szempillám. Mert annyira el vagyok keseredve, hogy nem merek senkire ránézni szempilla nélkül, és nagyon vágyom, hogy végre csábító szempilláim legyenek a csábító olaj segítségével. Hoztál magaddal élelmiszert 2 nappal ezelőtt? Egy heti hideg élelmiszert hoztam, mivel felkészítettek arra, hogy sokat kell várnom. Nagyon sok ember szerette szép szempillát. De kitartóan várom tovább. Én beszéltem egy emberrel, aki 1,5 hónapja itt ül. Lehet, hogy el kell menned még Kaljáért, elképzelhető. Egyébként akkor elmegyek, hogy hoztatok magamnak. Mindenre fel vagyok készülve, de akkor is a szempillákért mindenre képes vagyok. Milyen színű szempillákat szeretnél? Én sötét-feketét. Az a legcsábítóbb. Esetleg tudnám ajánlani a világos fekete szempilláinkat is, remek ilyen variációban. Nekem sötét-fekete kell. SS, MS, LS és XL-es méretben is. XL-esben szeretnék. Jó, köszönjük szépen, és már is megyünk tovább, robogunk tovább a Szempilla váró foteljeiben. Te mióta vársz? Én 4 napja. Minden reggel itt vagyok, ennyi mindig az első sorszám, csak aztán elalszom, és mire felébredek, már a 20-as, 30-asnál tartanak, és én ezzel nem tudom érvényesíteni az érdekeimet, és mindig bemennek előttem, úgyhogy minden nap visszajövök. Ne haragudj, érzek egy kis spanyol akcentust a beszédedben. Valószínűen nem hibázok nagyon, Spanyolországból érkeztél? A felmenőim között vannak spanyolok természetesen, bár nem gondoltam, hogy ilyen gyorsan lebukok. Próbálom természetesen ezt itt Magyarországon eldugni. Néha úgy érzem, hogy egy kicsit hátrányos helyzetben vagyok. Lehet, hogy éppen most ennek a nevét iszom? Ezt nem tudom megmondani, elképzelhető, hogy van egyfajta megkülönböztetés is, de hogyha tényleg Spanyolországból jött, és az arcvonásod is, ha így hátulról néznek, igen, tényleg a spanyol királynak a vonásai vannak rajtad, és milyen színben szeretnéd? Én nem milyen színben, saját szempilláimat szeretném visszakapni. Egy rosszul sikerült gázsütő begyújtás után 2 éve elvesztettem a szempilláimat, azóta vágyok valami olyan termékre, amely vissza tudja adni a saját szempilláimat. Értem, hát van ezért néhány iratlan aranyszabály, ne gyújtsunk tüzet a nappaliban, soha ne aludjunk az éjjeli szekrényen, illetve ne pucoljunk baltával ablakot. Hát ilyen aranyszabály az is, hogy gázsütőben ne dugjuk be a fejünket pillogó szempillákkal, de biztosan tudod, ezek a szempillák, ezek hőálló. Remélem, illetve tudok róla, de remélem, hogy nem fogom ezt próbálni, úgyhogy ezt az egy aranyszabályt megtanultam az életben, soha többet nem fogok belenézni gázsütőbe, ígérem. Jó, ezt jó, hogyha megfogadod. Köszönjük.